Sziasztok! Én Gameplay Channel vagyok. És ez egy videó, Agar.io. Fú, de rég nem volt gameplay videó. Oh. Remélem ez nem olyan, mint a Dream League Soccer, amit szerettem volna már feltölteni, hogy a videó van akkor laggol, de úgy látszik nem annyira. De azért vigyázok a lagokkal. Ezek a nagyok is simán engem föl tudnak zabálni. Na szóval eddig az én legjobb eredményem az 4. voltam. Ja. Találkoztam már videósokkal, meg minden. Remélem, aki nézi a videómat, az látja, hogy engem, de fú, te! Nem tudom, hogy miért mennek ezek a lagok, amikor videót veszek fel éppenséggel a Mobizennel. De Istenem, ezért most én nem tudok videót fölvenni, mert nem tudom, valami easy lesz, valami gáz van vele. Majd visszanézem ezt a videót, aztán már kiderül minden. Jó, szóval Agar.io lesz, Agar.io, hogy lesz a... Na. Az a lényeg, hogy ez egy jó játékról beszélünk. Remélem most nincsen recsegés, mert mindenféleképpen azon gondolkozom, hogy ne legyen recsegés, meg minden. Hoppá! Na, nem most. Milyen bolygó vagytok? Jó van. Na szóval, hát... Azt váltak. Nagyon jó. Jó, Istenem. Ezért sem tudtam menni. Játékos, ez a szörnyű, valamilyen videó. Hú, te... Valamilyen videóban nagyon rossz vagyok, szóval ezért különösen elnézést kérek. Jaj. Most majdnem bebuktam. Óvintézkedés miatt. Nem majdnem. Na szóval. Mit tudnék még mondani? Ja, igen, most próbáltam felvenni egy vlog videót, de fú, nem tudjátok, hogy milyen szörnyű lett. Ez mi? Jézusom. Reklám, sorry. Reklám. Most jó. Ja, Istenem, már megint a legnagyobb vizék közé berak, de szétől az ideg. Az igen. Azt a rohadt. Az igen. Ez egy jobb helyekre spannol. Vannak ilyen skinek. Új, rákosodnak ki a tüdőd. Na szóval vannak ilyen skinek. Amik azért én nagyjából értek, meg most így venni is lehet, de na, szóval mindegy, vannak ilyen skinek, beírsz valamit, és akkor lesz mondjuk a színed valami olyasmi. De én nem akarok skineket beírni, mert nem. Mert nekem ez a nevem YouTube-on, és nekem ezt kell megrögzítenem. Ezt lejátszom szerintem, és utána majd utána majd szerintem már abba hagyom ezt a videót, mert nem sok reményt látok benne. Hát, Vun, azért videós. Vun, itt a statisztika 4. helyén, az leaderboard, a 4. helyén áll, ez így cuccos. Ez lehet, hogy azt mondja tényleg a videós, de mindenki azt mondja, hogy sima Vun, legalábbis én már néztem egy 2-3 videóját, de én nem vagyok az a vizés videó nézegető. Persze néha szoktam, jaj, ne már. Azt, ami az nagyon, fú. Na, ez utolsót lejátszok, és utána már szerintem vége lesz a videónak, mert igazából jó, hát nagyon nem ment nekem ez. Szóval tényleg, hát de tényleg nekem nagyon nem. Szóval akkor már ennyi lett volna a videó. Remélem tetszett nektek, nyomjatok el lájkot, iratkozzatok föl, és kommenteltek, hogy mi legyen még. Hát, megpróbáltam nektek. Gameplay Channel voltam. Sziasztok!